Hunyadi János nem tett volna semmit, csak azt, hogy ő nevelte Mátyás királyt, már azért is híres ember lenne. Vagy ha nem csinált volna egyebet, mint hogy ő építette fel Vajda Hunyadot, már abból is ráismernénk, hogy nagy embernek kellett lennie, aki koránál magasabban szárnyalt. De hát Hunyadi János csinált még egyebet is. Szent István királytól kezdve le egész Deák Ferencig keresztül Kassul nyitogathatjuk, fürkészhetjük Klió fiókjait, míg egy olyan nagy alakra találnánk, mint Hunyadi János. Azaz, hogy nem találunk. Minden csodálatos, ami az ő kezenyomát viseli. Még ez a vár is, mely a Zalasd vize feletti sziklán kevélyen hirdeti a középkor fényét, művészetét és ízlését. Szinte megismerni, ki mit építette kolosszális tündérszépségű várból. Ezek a karcsú tornyok, e remekei a csúcsíves építészetnek, ezek a szép cirádás erekék, e klasszikus kidudorodások, ezek a Hunyadi Jánoséi. Rendetlen, összegyömöszölt bástyák, erődök, szembosszantó melléképületek, a Bethlen Gábor manupropriája, meg a többi tulajdonosoké. Mert sok kézen járt a vár, Mátyás király fiára, Korvin Jánosra hagyta, ki itt tartá egyszerű udvarát, melyben Fráter György is apród volt. Korvin már akkor mondogatta, felismervén a fiú nagy tehetségeit. Keserves lesz még ez a te buksi fejed Erdélynek, ha ideje korán le nem szelik. Korvin halálával nejé lett a vár, majd zálogképpen 12 000 forintban az enyingi törökökhöz jutott. Ezek kihaltával a fejedelemre Bethlen Gáborra szállt. Egy Bethlen leány, Katalin révén, aki a kalandos Zólyomihoz ment férhez, Zólyomiaké lett Vajda Hunyad, kik apa és fiú fejedelemségre vágyván börtönből börtönbe vándoroltak, s nóták útján a vár kézről kézre járt. Apafi Mihály uram ő nagysága, holmi tartozások fejében Tököli Imrének adta. De Zólyomi Miklós sem pihent a portánál, örökké mozgatta a maga dolgait. Apafi uramra nem egyszer recsentek rá, egy eredeti levél fenn is maradt. Atyám fia, Zólyomi a fényes portánál panaszkodott, hogy Hunyadvára Tökölinél van. Barátom uram, ez nem illett. A dicsőséges szultán parancsa, hogy Zólyominak minden vagyon visszaadassék. Ez tehát megértsd. 1667. június 15-én Kara Musztafa kajmakám. A jámbor természetű apafi, akivel ilyen hangon beszélgettek a szultán vezérei, ilyetten rohant Teleki nyakára a levéllel. Lássa Teleki Mihály uram, mit cselekszik. És Teleki Mihály uram látta is, mert ő jól tudta azt, hogy Kara Musztafa levele csak annyit jelent. Küldjetek ismét egy kis pénzt. Vitte is rögtön a levelet Tökölihez. Láthatja kegyelmed, mit kell csinálni. Tököli is látta, mindjárt összecsomagolt egy pár zacskó aranyat, s küldte Telekinek. Teleki pedig Musztafának, visszatartal maga számára is valamicskét. Így ismétlődött ez igen gyakran, míg végre Zólyomi halálával teljesen háborítatlanul székelt Hunyadon Tököli, fényes udvart tartván ott német őrséggel. Hogy miből állt az akkori fényes udvar, mutatja a hunyadvári lajstrom, amely szerint a várnak az őrségen kívül a következő személyzete volt. Egy várnagy, egy gazda, egy racionista, kulcsár, káplán és egy diák. Ezek valamennyien 1202 forintba kerültek évenként. Talán fölösleges mondani, hogy Tököli Imre is nótába jutott, s a vár apafié, majd az apafiak után a kincstáré lett. Minden gazdánál sok viszontagságot állott ki, de megalázást csak ennél. A kincstár ugyanis 1752-ben a bezírkereket szállásolta el Hunyadiak büszke várában. A modern idők nem nagyon kedveznek a váraknak. Szerepük elmúlt, mert hasznuk elmúlt. A legerősebb sasfészkek is leomlottak. Idők foga, háborúságok zivatara, emberek közönye, gondatlansága, királyok taktikája sok vár elpusztulását okozta.
Vajdahunyad is sokszor járta már a végét. De hatalmas megalkotója oly talizmánnal látta el, hogy minduntalan felújult. A nagyhunyadi művészetet hagyott lehelni a kövekbe. A kövek szilárdsága nem mentette volna meg Hunyadot, de a művészet lehe parancsolón hirdeti rajtok, nekem meg kell maradnom. Áll is romjaiból régi fényére, formájára visszahozva. Talán éppen szakasztott olyan, mint újkorában. Alant a kis zalast patak csörög rejtelmesen, fenn a szép tornyok, fülkés bástyák, csalóka igézetbe fogják a vándort. Mohón tapad a szeme a cikcakos százféle ablakokra, hogy nem jelenik-e meg valamelyikben Hunyadi János sisakos fejével, vállára boruló hullámos hajával, vagy a szelíd arcú nagyasszony, Szilágyi Erzsébet, előkiabálva valahonnan a gyerekeket. Laci, Matyi, hol vagytok?